Nagyon izgatott vagyok, mert ma végre bemutatjuk az eszközt egy picit részletesebben, ami számunkra hatalmas változást hozott a konyhában, és azt is elmondjuk, hogy hogyan nyerhettek ti is egy ilyet. Na, készen állsz? Aha, csak berakom még a kaját. Az eszköz, ami nekünk ekkora változást hozott az életünkbe, az elektromos kukta, úgyhogy akkor nézzük is, hogy mire lehet használni, és hogy miért ennyire jó. Mert ez a kukta már nagyon várja a gazdáját, és hogy főzzenek benne. Ez egy olyan multifunkciós főzőedény, amiben hüvelyeseket, gabonákat, leveseket, főzelékeket, zöldségeket és meg jogurtot is lehet készíteni, illetve úgy is lehet használni, mint egy sima lábast a fedő nélkül, úgyhogy egy csomó más eszközt is ki lehet vele váltani. Nekünk körülbelül 5 éve van már meg az elektromos kuktánk, nem gondoltam volna, hogy egy eszköz ekkora változást tud hozni az életembe, de ez akkora segítség, hogy igazából már a sütőben sütésen kívül és néhány serpenyős dolgon kívül mindent ebben szoktunk csinálni. Minden nap többször használjuk, és már több éve hibátlanul működik. Mivel minden egy zárt térben történik, és a főzésnél megadjuk, hogy mennyi ideig főzze a kaját, illetve a gabonáknál pontos vízmennyiségeket is használunk, ezért nem kell ott állni az edény mellett, és tök jó, mert akkor közben mást is lehet csinálni. Mi most már legtöbbször akkor szoktunk főzni, amiközben mást csinálunk. Például, hogyha elmegyünk itthonról, akkor előtte előkészítek mindent, és felrakom főni, amit szeretnénk enni. Vagy hogyha olvasunk, jogázunk, edzünk, vagy a barátokkal vagyunk, akkor is közben fő a kaja. Ami még jó, hogy miután elkészült a kaja, melegen tartja, anélkül, hogy odaégne. Úgyhogy tök jó, mert így mindig akkor frissen és melegen vár az adott étel, és nem akkor kell elkezdeni főzni, amikor hazaérünk. Aztán a hagyományos kuktával ellentétben nem jön ki belőle a gőz, és nem hangos. Egy pici hangja van csak, amíg megnő benne a nyomás, de azon kívül hangtalan. Szeretem azt is, hogy sokkal tisztább marad a konyha, mert minden az edényben történik, és mivel ennyi hüvelyest és gabonafélét eszünk, ez így nagyon megkönnyíti és meggyorsítja a főzésüket, és mindig minden ugyanolyan tökéletes lesz benne. Ha pedig megfelelő mennyiségű a víz, akkor sosem ég benne oda semmi. Amit még elfelejtettem mondani, hogy az is tök jó, hogy nem tud belőle semmi kifutni, és nem kell rá figyelni. Sokkal gyorsabban megfőnek a hüvelyesek, és a gabonák is benne, így nem kell őket feltétlenül beáztatni, és ezáltal kevésbé kell előre gondolkodni. Plusz a drága konzervekre sem lesz már szükség, mert ez majdnem csak annyi idő és energiabefektetést igényel, mintha egy konzervet nyitnánk ki. Utazáshoz és nyaraláshoz is kényelmesen el lehet vinni, és már meg is van oldva, hogy ugyanúgy lehessen mindent elkészíteni, mintha otthon főznénk. Nekünk instantpotunk van már körülbelül 5 éve, viszont ezt sajnos nem lehet Magyarországon kapni, úgyhogy szerettünk volna egy olyan alternatívát találni, amit itthon is lehet kapni, ugyanúgy működik, és ugyanolyan jó a minősége, illetve fontos volt még nekünk az is, hogy ugyanúgy rostamentes acélból legyen a főzőedény, mert sok kuktánál teflonos, és arra sokkal jobban kell vigyázni. Itt találtunk rá a Tesla kuktára, viszont nem akartunk egy olyan terméket ajánlani és kisorsolni, amiről nincs saját tapasztalatunk, úgyhogy mi is beszereztünk egy ilyet, és most már biztosra tudjuk mondani, hogy ugyanúgy és ugyanolyan jól működik, mint a mi korábbi instantpotunk. Azt terveztük, hogy ezt majd odaadjuk az egyik barátunknak, de annyira megszerettem, hogy inkább ezt is megtartjuk.
Hogy ne csak információk legyenek a mai videóban, ezért arra gondoltunk, hogy megosztanánk veletek azt a receptet, amit mi risottónak hívunk, és nálunk szintén egy állandó recept. Hogyha valami táplálót, egyszerűt és gyorsat akarunk készíteni, akkor általában ezt szoktuk, és még nem tudtuk megunni. Ehhez beleteszünk a kukta főzőedényébe 270 g jászmérést vagy bulgurt, 150 g vörös lencsét, 100 g fagyasztott kukoricát és ugyanennyi borsót. Rakunk bele egy teáskanál sót, egy csipet csilit, kurkumát és fekete borsot. Majd felöntjük 1 liter vízzel. A rizseset 4 percre, a bulgurosat pedig 1 percre szoktuk állítani kézi beállításon. Egyébként más zöldségeket is használhatunk. Mi csináltuk már gombával, lila káposztával, zöldbabbal és brokkolival is. Úgyhogy bármit, amit szerettek. Amikor kész, és leeresztett már benne a nyomás is, akkor levesszük a tetejét, és már ehetjük is. Hogy ne csak a mi véleményünkre kelljen alapozni, ezért megnéztük a neten található véleményeket is, és úgy láttuk, hogy nagyon elégedettek vele a felhasználók, illetve a mi növényi közösség csoportunkban is többeknek ilyene van, és tőlük is csak jó dolgokat hallottunk. Aztán a Facebookon van még egy elektromos kuktás csoport, és ott is úgy láttam, hogy a csoporttagok azt mondják, hogy ugyanolyan, mint az Instant Pot, és csak jó tapasztalatuk van vele. Mi az Instant Pothoz vettünk egy plusz belső főzőedényt, hogy egymás után több mindent is lehessen benne főzni, anélkül, hogy át kelljen pakolni, és a Teslahoz is lehet venni ilyen plusz belső főzőedényt. Illetve szilikonos fedőket is vettünk a belső főzőedényekhez, hogy el lehessen őket rakni, és el is tudjuk vinni magunkkal. A Teslahoz ilyet nem láttam, viszont az Instant Potnak a fedele ugyanúgy jó hozzá, plusz még találtam egy alternatívát is, úgyhogy majd ezeket belinkeljük az oldalunkra. Nekünk nagyon fontos a mindennapokban, hogy az étkezés ne legyen drága, nehéz, időigényes, hanem élvezetes, könnyű és olcsó legyen, és ebben nagyon nagy szerepet játszik az elektromos kukta, úgyhogy nagyon szeretnénk, hogy minél több embernek legyen ilyene, és hogy minél több ember megtapasztalhassa, hogy ez mennyit tud segíteni a konyhában, és hogy mennyire megkönnyíti az életet. Mivel mi mindent nagyjából már ebben szoktunk csinálni, ezért az orgazmikus receptek könyvünket is úgy csináltuk meg, hogy azoknál a recepteknél, amit a kuktában is meg lehet csinálni, elektromos kuktás elkészítés is van, plusz mind a 2 könyvünkben van egy részletes útmutató és segédlet a különböző ételek kuktás elkészítéséhez, hogy mennyi víz kell hozzá és hány percig kell főzni. Úgyhogy mind a 2 könyvünk segít majd a kuktát elsajátítani, illetve így a receptes könyv egy 2 az 1-ben könyv lesz, amit hagyományos elkészítéshez és elektromos kuktás elkészítéshez is lehet használni, úgyhogy így nem kell majd egy külön receptes könyvet venni. Aztán még egyik videóban sem mondtuk el, hogy nekünk úgy jött létre ez a 2 könyv, hogy először magunknak kezdtem el összegyűjteni és rendszerezni a recepteket, hogy mindig ugyanolyan finomra meg tudjam csinálni az adott ételt, amit már kitapasztaltam, és aztán szépen lassan összeállt ez egy könyvé, és arra gondoltunk, hogy tök jó lenne a praktikákat is összegyűjteni, amit kialakítottunk az évek során, és ami nekünk nagyon sokat segít. Úgyhogy így jött létre ez a 2 könyv. Nekünk nagyon sokat segít ez a 2 könyv, és nagyon szeretjük őket használni. Úgyhogy szeretnénk, hogyha minél több embernek tudnánk segíteni, és egyszerűsíteni, felgyorsítani a konyhai tevékenységet. Úgyhogy most nem csak egy kuktát nyerhettek, hanem az elkönyveinkhez is kedvezményes áron juthattok hozzá. Ha 2021. május 12 és 25-e között megvásároljátok az elkönyveink valamelyikét, akkor lehetőségetek nyílik arra, hogy részt vehessetek a nyereményjátékban, és nyerhessetek egy ilyen elektromos kuktát. Ami fontos, hogy a vásárlás nem jár automatikusan a részvétellel, ehhez le kell adni külön a jelentkezést a honlapunkon, ugyanebben az időszakban. Itt a részletes játékszabályzatot is megtaláljátok. A link a nyereményjátékhoz a rögzített kommentben és a leírásban is ott van. Köszi, hogy itt voltatok, jövő héten találkozunk, addig is egyetek jót! Illetve a Facebookon is van egy kuktás, ezért megnéztük a netet, ha 2000 az Instant Pothoz vettünk egy plusz és találtam még egy alternatívát is, és majd ezeket úgy, hogy